Köszönöm szépen, elnök úr! Az a történelmi pillanat jött el, hogy L. Simon államtitkár úr tételesen elismerte, hogy mely médiumokat kell kormány közelikének tekinteni. Köszönjük szépen, államtitkár úr, ezt használni fogjuk. Ezt használni fog, de hogy nem elmondta, elmondta a neveiket. Na most, államtitkár úr, ön azzal érvelt, hogy ezt az adót az ön által kormány közelinek nevezett médiumoknak is fizetniük kell. Ebben önnek kétségtelenül igaza van. Csak egyetlen egy dologról hallgat, amit az LMP egyébként már követel hosszú ideje, hogy mi szükség van arra, hogy több milliárdot bokázzon el a miniszterelnökség évről évre kormányzati hazugság özönök címén. Tessék betiltani a kormányzati propagandát, tessék törvényben szabályozni az állami önkormányzati cégek hirdetési politikáját, és tessék megtiltani a monopól helyzetben lévő állami cégeknek a reklám költéseket. Pontosan tudja ön is, államtitkár úr, hogy azzal manipulálják a médiapiacot, hogy elvileg az önökhöz közel álló csatornák is ugyanúgy fizetnek adót, mint mások, viszont szépen az állami pénzek ide-oda csoportosításával elő tudják idézni azt, hogy az önökhöz közel álló csatornák, kiadó vállalkozások kedvezőbb piaci helyzetbe kerüljenek, mint mások. Erről kell beszélni, hiszen nem adnak arra választ, hogy mi szükség van arra, hogy mondjuk a Paksi Atomerőmű ZRT az egyoldalú atompropagandát súlyos milliárdokból nyomja. Ki fogja azt eldönteni, hogy a közgép beszerzések legnagyobb nyertese hova költi el azt a pénzt, amit áttételesen közpénzekből kapott? Ki fogja azt eldönteni, hogy mondjuk a szintén nem versenyző MVM ZRT a reklám költéseit hol érvényesíti? Pontosan tudja, hogy az elmúlt 25 évben így lehetett a médiapiacot, a nyilvánosságot manipulálni. Ezt nem csak önök teszik most, ezt tették az elődeik is, és ezt kéne abba hagyni. Hogyha betiltják a kormányzati propagandát, illetve az állami monopolcégek propagandáját, ha a törvény szabályozza az állami önkormányzati cégek hirdetési politikáját, akkor őszinte lenne az a hivatkozása, hogy ezt az adót, ezt a médiaadót a kormány közeli médiumoknak is kell fizetni, és nem csak másoknak. A másik pedig, hogyha itt azon poénkodnak, hogy egyébként milyen tartalmatlan baromságok vannak egyes csatornák híradós műsoraiban, hogy gyakorlatilag politikátlanította a nyilvánosságot a kereskedelmi televíziózás az elmúlt 15 évben, akkor csak annyi lenne a kérdésem, hogy a médiatörvényt mégis kik szavazták meg. Nekünk volt javaslatunk annak idején 2010-11-ben, hogy hogyan lehetne nagyobb közszolgálatiságot elvárni ezektől a csatornáktól. Önök nem tettek lépéseket ennek irányába. Államtitkár úr, végezetül én továbbra is várom a válaszát arra, hogy mielőtt ezt a törvényjavaslatot, a megelőző reklámadó törvényjavaslatot beterjesztette a ház elé, felmérte azt, hogy milyen kiskapuk vannak, hogyan kijátszható ez a törvény, és egyébként pedig ennek a törvénynek milyen társadalmi, piaci, illetve költségvetési hatásai lesznek. Köszönöm szépen!